Sziasztok! Azt gondoltam, hogy megnézzük, hogy érkezik-e új szerelem az életetekbe. 2 csoportból lehet választani, 1-es csoport, 2-es csoport. És az a kérdés, hogy érkezik-e új szerelem. És hozzá is kezdünk. Köszönöm a sok hozzászólást. Köszönöm mindenkinek a kedvességét, amit az előző videókhoz fűztetek, meg lájkoltatok, úgyhogy ezt nagyon köszönöm. És akkor most megnézzük, hogy akik az 1-es csoportot választották, mit lehet tudni az ő életükről. Ugyanis a 2 csoport az ugye valamiben különbözik, leginkább abban, hogy ki milyen élethelyzetben van. Úgyhogy az első lap, amit most húzni fogok, az azt mutatja meg, hogy akik az 1-es csoportba tartoznak, vagy ezt választották, nekik valószínűleg ez a legjellemzőbb élethelyzetük pillanatnyilag, amit ez a lap fog majd tartalmazni. A második lap megmutatja, hogy mi van mögött, hogy miért is vagytok ebben az élethelyzetben. A harmadik pedig azt, hogy van-e valami akadálya annak, hogy most bejöjjön egy új szerelem az életetekbe. És a 4. lap pedig arra ad választ, hogy jön-e új szerelem. Erre kérünk, hogy a 4. lappal, hogy jön-e új szerelem. Tehát jön-e új szerelem? Igen, vagy nem. Na, megnézzük, akkor az első csoportot választjuk, milyen élethelyzetben vannak most. Kejhek hercege. Azt gondolom, hogy ti jelenleg, akik ezt választották, egy olyan kapcsolatban lehettek, ahol úgy fogalmaznék, hogy nincs meg az egyensúly. Nincs meg az egyensúly abban, hogy amit ti érzelmet beletesztek a kapcsolatba, és amit a másik fél beletesz, mert ő egy kis hercegecske, egy kis érzelmet tesz bele, vagy éppen még próbálgat érzelmet beletenni. Illetve, hogyha már mondjuk kiment, vagy végeztetek egy kapcsolattal, akkor annak ez volt a legjellemzőbb momentuma, de megnézzük, hogy akkor mit tehet itt a háttérben a művészet lapja, a másik kártyákban, a másik taróban ez a kiegyenlítődés. Tehát, hogy most egy olyan élethelyzetben lehettek, ahol meg kellene tanulni ezt, hogy ne adjatok többet, ne tegyetek többet egy kapcsolatba, mint a másik fél. Lehetséges, hogy eddig ilyen partnerek érkeztek hozzátok, akiknek ez lett volna a célja, hogy rávilágítson arra, hogy ti így működtök. És gyakran hallom azt, hogy hát én nem tudok megváltozni, márpedig az élet az pedig ki fogja kényszeríteni, vagy úgy, hogy egyáltalán nem jön senki, ha ezzel nem vagytok hajlandók változtatni, vagy pedig olyan helyzeteket hoz létre, ahol kénytelenek lesztek visszavenni. Legalábbis én így tapasztaltam eddig. És akik ezt a csoportot választották, hát ők jelenleg ebben a szituációban vannak, hogy ezt tanulják éppen, hogy hogyan legyen meg az egyensúly egy kapcsolatban, hogy ne tegyetek többet bele. És akkor ugye a kérdés pedig az volt, hogy mi az, ami jelenleg történik, hát a nagy átalakulás. Pont ez, amiről beszélek, hogy ezt meg kell tanulni másképp. Vissza kell fogni magát ilyenkor az embernek, mert
úgy látom a kommentek alapján leginkább, hogy hozzám hasonlóan ti is úgy élitek meg a kapcsolatot, hogy mindent is meg akartok adni a másik félnek, mert a ti szeretett nyelvetek az ilyen, hogy a tettek, az adás, a mindenféle megnyilvánulás formájában fejezitek ki a bennetek lévő érzéseket. Ugyanakkor itt azért elmondanám azt, hogy főleg ez most a nőknek szól, hogy a férfiaknak azért meg kell hagyni azt, hogy ők hadd küzdjenek meg a szeretett nőiért, mert az az ő lényükhöz tartozik, hogy ők becserkészik a vadat. És ez nekik kell, hogy ezt érezzék, hogy nekik ebbe energiát kell fektetni. Tehát, hogy amikor a nők ezt másképp gondolják, illetve akkor szokták másképp gondolni, hogyha túl erős bennük a maszkulin energia, akkor ők is átmennek egy kicsit ebbe a cserkészős energiába, és akkor nem hagyja meg a férfinak azt, hogy küzdjön. Márpedig neki ez, hogy értékelje azt, amit kap, ahhoz neki ezt meg kell élnie, és ezt mi elvesszük a férfiaktól, úgyhogy itt, de azt hiszem, hogy ezt a csoportot választóknál ezt kellene megtanulni, és hogyha ez sikerül, akkor megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok, hogy érkezik-e. Érkezik-e az ördög. Hát, ez egy olyan lap, ami azt mondja nekem, hogy nem fogjátok tudni, legalábbis sokan közületek, nem fogjátok tudni ezt a hát viszonylag nagy változást megvalósítani. És az ördög lapjával úgy érzékelem, hogy egy következő leckét fogtok kapni. Egy olyan személy érkezik, mert ez azt jelenti, hogy érkezik, de egy olyan személy fog érkezni az életetekbe, aki úgymond móresre tanít benneteket. Tehát, amit az előbb is mondtam, hogy vagy önként vállaljuk be azt, hogy ezt belátjuk, hogy másképp kell viselkednünk, hogy nem kell mindent adni, és vissza kell fogni magunkat, és a férfiakra is érvényes, tehát, hogy vannak olyan nők, akik túlzásba viszik a férfiak ugráltatását, úgymond, és ezt is nekik is észre kell venni, hogy nem mindent adunk meg, bármennyire is imádjuk azt a másik személyt, mert ez hosszú távon nem fogja a kapcsolatunkat szolgálni. Az szolgálja a hosszú távú kapcsolatot, hogyha képesek egymást társnak tekinteni, és megbeszélik a dolgokat, de ahhoz mind a kettőnek hosszú távon fenn kell tartania egy kicsi titokzatosságot, egy kicsi bizonytalanságot, nem nagyot, egy picit, hogy ne legyen annyira nyeregben egyik fél sem. És itt az ördöggel azt mutatják nekem, hogy mivel nem lesztek képesek ezt sokan közületek, ezt a leckét megtanulni úgy, ahogy kellene, ezért egy olyan személy jön az életetekbe, aki megmutatja ezt, hogy mit kellene csinálni. 3 nagy arkánom van itt, tehát mind a 3 nagy arkánom ez itt. Akik ezt a csomagot választották, vagy ezt az ásványt, az első csoportot választották, úgy érzem, hogy nektek ez egy kötelezően megtanulandó feladat, és nem hagynak választási lehetőséget az égiek, a sors.
mert úgy látszik, hogy nektek ez meg van előre tervezve, hogy ezen változtatnotok kell, és akik ezt választották, nem véletlenül választották ezt a csoportot. Én azért szurkolok, mert szerintem lehetséges, legalábbis én örök optimista vagyok, és azt gondolom, hogy bármit meg lehet változtatni, és bármit meg lehet módosítani, akárhány éves az ember. Néhányan azt írják, hogy x évesen már nem fognak változni. Ameddig az életünk tart, addig változnunk kell, mert erről szól az élet. Úgyhogy addig nem csak nekünk kell változni, hanem addig jönnek is ezek az energiák, amelyik kikényszerítik a változást tőlünk, és jobb, hogyha mi magunktól mondjuk azt, hogy oké, akkor igyekszem megváltozni, vagy figyelni erre a dolgokra, és lehet, hogy eleinte nehéz lesz, de aztán utána majd csak belejövünk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha tetszik, és megírjátok, hogy ez így jó-e, tetszik-e, hasznos-e számotokra, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. És akkor megnézzük azt, hogy a második csoportot választók, sziasztok! Nektek mit mutatnak a lapok? Érkezik-e valaki az életetekbe, új szerelem? Jön egy új szerelem az életetekbe, illetve most az első lap jelöli majd azt, hogy milyen élethelyzetben vagytok, akik ezt a csoportot választották, ők milyen élethelyzetben vannak jelenleg, mi az, ami őket leginkább jellemzi most. A második lap azt fogja megmutatni, hogy mi az, ami a háttérben van. A harmadik lap azt mutatja meg, hogy mi az, ami most megakadályoz benneteket abban, hogy az új szerelem beérkezzen. Tehát milyen akadályt kellene leküzdeni, mi lenne az, amit meg kellene oldanotok. És a negyedik lap pedig azt mutatja meg, hogy ténylegesen fog-e jönni valaki, egy új szerelem az életetekbe, fog-e jönni a második csoportnál, tényleg jön-e valaki az új életetekbe, új szerelem. Jó, na akkor megnézzük, hogy akik ezt a csoportot választották, ők milyen helyzetben vannak. És a halál. Azt hiszem, hogy ti egy nagy átalakulás kellős közepében vagytok. A másik csoport még nem tart itt, de ti már itt tartotok valószínűleg, csak még azt nem tudom, hogy milyen átalakuláson mentek keresztül, úgyhogy megnézzük mindjárt a második lapot, mert ez nagyon sok minden lehet, úgyhogy Kejher hercegnője. Nagyon érdekes, mert az előző csoportnál a másik személyt érzékeltem, hogy ilyen energiában van, és itt most titeket érezlek. Tehát ez alakul át bennetek, lehetséges az, hogy ti az a csoport vagytok, aki nehezen nyílik meg, nehezen engedi meg magának azt, hogy ő szeressen, hogy ő megmutassa, kimutassa a szeretetét, hogy ő ki szabadon áramoltassa az érzéseit. Lehetséges az, hogy ti úgy gondoljátok, hogy megmutatjátok, viszont van egy ilyen láthatatlan oldalunk. Régen úgy mondtam, hogy sötét oldalunk, de ez igazából nem sötét oldal. Árnyékként fogalmazza meg Jung a pszichológiában, és ez valójában ez inkább tükrözi, tehát valóban egy olyan énünk, aki van bennünk, még egy valaki, aki nem tudja megmutatni a szeretetét, és nem vesszük észre. Viszont aki
meg velünk szemben van, tehát a rajtunk kívülálló személyek meg azt tapasztalják. Úgyhogy nálatok talán pontosan ez a folyamat megy végbe, ennek az átalakulása. Lehetséges, hogy néhányan már ezt így valahogy érzékeltétek, hogy miért van az, hogy nem azt látják meg az emberek a ti cselekedeteitekből, amit ilyen szándékkal ti csináltok valamit, sorozatosan mást jeleznek vissza, mint amit ti akartatok, és hogy miért látják így, miért néznek ilyen butának, vagy butaságnak, amit csinálsz, holott te nem is azt akarsz. Ez emiatt van. És ez azért van, mert valahol vagy előző életben, vagy a gyermekkorban, tehát korábban olyan érzelmi sérülést szenvedtél, aminek ez lett a következménye, hogy bezártad a szívedet, és nem igazán találod már magad sem a kulcsát, és nem akkor nyitott ki, amikor akarod. De akkor megnézzük, hogy egyébként alapok szerint mi a helyzet. Igen, az uralkodás a botok kettesével, tehát, hogy nem te uralod, nem te nyitod ki az ajtót, a szíved ajtaját akkor, amikor akarod, hanem az úgy külön áll tőled, és most talán pontosan ezt kellene megtanulni, és uralni kellene ezeket az érzéseket. Tehát, hogy képes legyél kimutatni azt, hogy te mit érzel. És ha ez a folyamat zajlik éppen, úgy tűnik én nekem, ez egy nagyon nagy átalakulást jelent majd az életedben, amennyiben képes vagy ezt végigvinni. Igazából ez egy nagyon mély önismereti munkát is jelent. Ennek része az, hogy minden olyan, tehát a belső gyermekmunkát jelent, ez jelenti azt is, hogy képes legyél elengedni a múlt sérelmeit. Ilyeneket szoktak ebben a folyamatban csinálni, hogy végig gondoljuk azt, hogy a fiatalkorunkban vagy korábban voltak-e olyan szerelmek, akik nagyon megbántottak bennünket, és azt hogyan reagáltunk rá. Testvérek, rokonok, szülők, sértettek-e, bántottak-e meg bennünket érzelmileg, hogy sérültünk. Például az egyik típusú belső gyermek sérülés az a ne érez gátló parancsot alakítja ki bennünk, és ennek a következménye is például ilyen esetben az, hogy nem tudjuk kimutatni az érzéseinket. És ez nem csak a szerelemben mutatkozik meg, nem csak párkapcsolatban, hanem nagyon sok minden másban is. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, az ő számukra szerintem ez a legnagyobb mondás, vagy a legnagyobb felismerés talán, hogy nem biztos, hogy azt látják kívül, amit te belül érzel, és akkor megnézzük, hogy jön-e és ki jön az életedbe. Bolond. Hát ez alapján én azt gondolom, hogy valahogy sikerrel megoldod ezt a küzdelmet, ezt az átalakulást. Ez egy olyan feladat, egy olyan személy jön, aki képes lesz magával ragadni téged. Képes lesz arra, hogy te ne keresgess sokáig szíved kulcsát, hanem egyszerűen csak kitárod a kaput, hogy gyere. Szóval én azt hiszem, hogy ő egy olyan személy lesz, aki érkezik hozzád, hogy ő így berobban hozzád, és nem fogsz sokat gondolkodni. Én nagyon remélem, hogy akik ezt a csoportot választották, nekik ez megtörténik, ez az átalakulás, mert az, hogy ez így aztán jól működjön, ennek előfeltétele ez, hogy ezeket a bennünk lévő gátló parancsokat, bennünk lévő gátló érzéseket feldolgozzuk át, rágjuk rajta magunkat, és akkor képesek vagyunk erre, amit ez a személy igényel tőlünk, hogy csak úgy
engedjük magunkat őrült módjára bele abba a kalandba, amit a bolond hoz, és én nagyon remélem, hogy ebben sok mindenkinek része lesz, kívánom, hogy így legyen. Köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy tetszik-e ez amit most így csináltam, illetve ha bármit egyénileg szeretnél, akkor a leírásban megtalálod, és mindenkinek minden jót kívánok még egyszer. Sziasztok!